Hogyan kérjünk szakszerű árajánlatot tetőfelújítás során? Stílusváltás, sérült cserepek, beázás. Jelek, amik a tetőcsere vagy felújítás szükségességét mutatják. Ha nem avatkozunk be a kellő gyorsasággal, akkor sokkal komolyabb, akár szerkezeti problémáink is előfordulhatnak. Takaró Gábor okleveles építészmérnök azt tanácsolja a tetőfelújítóknak, hogy kérjék szakértő tanácsát még vásárlás előtt. Nem csak a cserépre kell koncentrálni, hanem a teljes tetőrendszerre, illetve a teljes tetőrétegrendszerre, hiszen itt ugye a tetőfólián keresztül, a hőszigetelésen, a belső légzáráson keresztül egy nagyon összetett műszaki feladatot kell ellátni. A gyártók díjmentesen precíz anyagkigyűjtést készítenek, amelyben az utolsó szögig minden fel van tüntetve. A szakemberek a részletek fontosságát és a tájékozódást hangsúlyozzák. Amikor hozzánk egy árajánlatkérés érkezik, akkor nagyon sokszor azzal szembesülünk, hogy az építtető gyakorlatilag nem tudja, hogy neki mire is van szükség az adott tetőre. Ebben tudunk mi segítséget nyújtani. Érdemes a kapott ajánlatok műszaki tartalmát a gyártókkal is leellenőriztetni. Azt szoktuk javasolni az építtetőknek, hogy kérjék ki szakember segítségét, vagy akár a gyártók szolgáltatását az ügyben, hogy tisztán lássák, hogy minden benne van-e abban az árajánlatban, amit ők kaptak, illetve azok a tételek konkrétan milyen célt szolgálnak, amik föl vannak sorolva. Ön tudta, hogy új tetőépítésekor miként oszlanak meg a költségek? A legnagyobb tételt a tetőszerkezet jelenti. A hőszigetelés és a cserépfedés hasonló arányú költség, míg a tetőfólia alig 2%-ot tesz ki. További kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra még több hasznos információért. A Terrán szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi tető kialakításában.